Sziasztok! Szép estét mindenkinek! Ma egy újabb, remélhetőleg szépséges kis fal dekorációt szeretnék nektek megmutatni. Ahogy a címből is látjátok, gyakorlatilag egy picit a struktúrával és a színekkel szeretnék ma játszani, illetve azt szeretném nektek megmutatni, hogy mennyi rengeteg lehetőség van, illetve variáció van arra, hogy gyakorlatilag hogyan tudjuk fölvinni a struktúrákat, illetve azt, hogy azon túl, hogy fölkerültek a struktúrák, hogyan tudjuk színezni, illetve színeket összemosni, azokat letompítani, finomítani, és menet közben igyekszek majd mindent elmondani, úgy, ahogy szoktuk. Kérnék szépen egy kis visszajelzést, hogy mindent jól láttok, illetve hallotok, és előre elnézést kérek, de sajnos a kameránk az egyik kameránk az megadta magát így a videó kezdése előtt pár órával, úgyhogy ezért egy kicsit most más formátumban, más kamerával igyekszünk megvalósítani ezt a ma estét, vagy ezt a mai estét, de igyekszem majd azért olyan dolgokat mutatni, hogy ez kárpótoljon titeket. Remélem, hogy ez így is lesz. Ma a harzó művészglettel fogok struktúrát kialakítani. Szándékosan nincs ma stencil, mert a stencilen túl vannak még millió egy lehetőségek. Természetesen a stencillel még fokozni tudjuk mindig a látványt és a struktúrát és a formákat, de ezen kívül nem csak ezek a fontos szereplői egy faldekornak, hanem az is, hogy hogyan tudjuk ezeket a struktúrákat megszínezni. Láttatok már tőlem előző videókban különböző színezési technikákat, ugye az elmúlt adásban gyakorlatilag a Harzó 3 bevonónak a színezése, illetve a Harzó 3 után, ugye amikor elkészítettem a textúráját a levélnek, a virágoknak, pontosan nem levélnek, a virágnak, utána színeztük egy ilyen akvarell hatással. Még az első videók között, az első videók egyikében mutattam nektek olyat a harzó művészglettel, amikor stencileztünk, kitöltöttük a szabadon maradt részeket is, utólag festettük, de ott egy színnel festettem, és utána, aki még emlékszik, a picit ilyen türkizessel, a feketére lefestettem az egész felületet, és utána türkizzel és fehérrel emeltem ki a stencil mintákat, illetve azt hiszem az a legelső videó volt itt a harzóban, amikor ezeket a struktúrákat, illetve a stencil mintákat, a 3D stencil mintákat lazúrral színeztük meg, és azokat finomítottuk egy picit a fehér kontaktfestékkel. Ma egy teljesen más variáció, csak azért, hogy lássátok, hogy tényleg rengeteg lehetőség van minden anyagba, illetve a tovább színezési lehetőségeket, hogy egy festékcsaládon belül is, illetve egy anyagon belül is mennyi millió egy variáció van, és az még mindig nem az utolsó, mert itt is még, tehát ezen kívül is még rengeteg módja van annak, hogy egy falat hogy lehet igazán széppé varázsolni. Nos, elkezdem, a struktúrát fogom először kialakítani, azt az előbb említettem, hogy visszatérünk a harzó művészlethez, tehát ezzel fogok most struktúrákat kialakítani, és nem stencil mintákat, hanem csak a glettvassal struktúrákat alakítok ki. Ugye minden esetben, ahogy most is, nagyon fontos az, hogy az anyagokat alaposan fölkeverni, miután alaposan fölkevertük, akkor áll készen gyakorlatilag arra, hogy bármit is kezdjünk vele. Most igazából annyi történik, hogy fölviszek a művészletből randomszerűen, de mindjárt mutatom, hogy úgy, hogy szeretném az egész felületet befedni, de van, ahol egy picit csak így elhúzom a glettvassal, és valahol egy picit foltosabban fogom elkészíteni, ezt mindjárt mutatom. Tehát van ugye, amikor csak ilyen szép kis foltokba, illetve szépen, hát azt nem mondom, hogy egyenletesen, de hogy egyszerűen a glettvassal kis hibákat hagyunk itt is, mert tudjátok, ez, hát nem azt mondom, hogy a veszőparipám, de ugye a mi díszítési technikánkban gyakorlatilag
nem az az elsődleges szempont, hogy totál tükörsimára legleteljük a falakat, hanem azért olyanokat igyekszünk megmutatni, amiben van egy kis móka is. Természetesen az is fontos, hogy egy fal adott esetben le legyen szépen glettelve, de nekünk most jelen esetben nem ez a fontos. Jó? Úgyhogy igen. Jönnek és jeleznek, hogy minden szuper, minden jó. Nagyon jó, örülök neki. A Nagy Pintér Judit, Bereti Márti, Hódi Róza, Orosz Beáta, Faludi Éva, Szilágyini Horváth Krisztina, Lovai Andrea. Ó, sziasztok! Nagyon örülök, hogy itt vagytok. Remélem, annyit jelezetek már vissza, légy szíves, hogy jól láttok, illetve hogy jó a képnek a minősége, mert az elején mondtam, hogy sajnos csak egy kameránk maradt, mert a másik az meghalt szegény, és most egy teljesen más opcióval vesszük az adást, de remélem, hogy ez nem von le az értékéből. Tehát itt most csak ilyen foltokba szépen leglettelem a adott esetben, ez ugye most nekem egy gipszkarton, de természetesen ugye ezt mindig el szoktuk mondani, hogy ez falakra, tehát falakat díszítünk így, ettől függetlenül természetesen lehet nem csak falat, hanem mondjuk ha valaki szeretne magának otthon csak egy ilyen képjellegű dolgot, úgy is megteheti, hogy a falra föl viszi ezeket az anyagokat, illetve ott alakít ki különböző szépséges mintákat, illetve úgy is lehet, hogy egy falapra dolgozunk, mondjuk egy MDF lapra, és azt rögzítjük úgy, mint egy képet. Tehát, hogy abszolút úgy is megállja a helyét. Tehát most megint csak ismételni tudom magam, hogy most ilyen kicsit ilyen egyenetlenül szépen fölviszem ezt a művészglettet, azért, hogy mindenhol legyen, tehát, hogy mindenhol be legyen fedve ez a gipszkartonlap, de hogyha falon dolgozunk, akkor ugyanez a módi, tehát, hogy ugyanez a helyzet, hogy először egy kicsit ilyen, hát ilyen rendetlenül gletteljük, nevezzük így, jó, hogy picit olyan egyenetlenül hibákat hagyva, illetve hát ez az anyag nem is arra való, hogy mi teljesen simára gletteljük, hanem arra, hogy különböző mintákat, illetve struktúrákat ki tudjunk vele alakítani. Nos, tehát van nekem itt ilyen mindenféle egyenetlenség, ami nem túl, tényleg nem túl sima, de van egy felületem. A következő réteget azt úgy viszem fel, hogy a glettvasra, ugye azt mindig mondjuk, hogy glettvasat mindig szépen meg kell tisztítani, mert ugye akkor tudunk szépen dolgozni, akkor lesz szép a mintánk, úgy, mint a kicsi dolgokban az ecsetnek a tisztántartása, ugyanolyan fontos itt a glettvasnak a tisztántartása. Tehát ilyen kis össze-vissza mindenhová tettem egy picit, és akkor elkezdem itt szépen fölvinni. Ezzel kialakítok mondjuk egy olyan sávot, vagy egy olyan területet, amire azt akarom, hogy ott egy picit még struktúráltabb, még érdesebb, még vaskosabb legyen az anyag, és aztán ezt fogom szépen elhúzni. Ezzel így addig játszadozok, amíg úgy gondolom, hogy az a terület az nekem már okés, majd picikét húz, mindjárt besimítom, és még veszek fel a glettvasra, még egy picit, csak ilyen, tényleg ilyen kis kupacokat halmozok rá. Mondjuk teszek még ide is ilyen kis mintát. Az a lényeg, hogy a glettvasat nem csak ilyen egy irányba és ilyen sorba szépen rakosgatjuk, hanem ilyen randomszerűen jobbról, balról, mindenhonnan, mert úgy fog szépen kialakulni ez a kis mintánk. Oké. Azt mondom, hogy nekem így nagyjából ennyi elég. Ezt tudjátok, hogy ugye mindig úgy van, hogy előkészülünk, mert hogy ez az anyag azért, illetve hát egyetlen anyag sem szárad meg olyan hip-hop, hogy most 2 másodpercen belül megkötne, és az már úgy jó is van, hanem azért ennél több időt kell neki adni. Úgyhogy most annyit fogok még gyorsan megoldani, hogy ezt egy kicsit ugye elhúzzuk, illetve elsimítjuk, mert hogy így alakulnak ki nekem ilyen nagyon helyes kis struktúrák, és
Picit még itt várnom kellett volna vele talán, hogy még szebben el tudjam húzni, de teljesen rendben van így. És ilyen kis érdekes, nagyon érdekes textúrák alakulnak így ki. Tehát itt már ugye még egy réteg van, és igyekezzünk úgy elhúzni, hogy nem egy irányba, hanem innen is, onnan is, mert így olyan egészen érdekes alakzatot fog vetni az anyag, és olyan szép kis természetes. Amikor láttok ilyen omladozó, falhoz hasonlító felületeket, akkor azok a felületek nagyjából így, illetve az egyik variációja az, hogy így lehet kialakítani. Szóval picit így játszadozzunk azzal, hogy merre húzzuk el, és az gyönyörű szépen úgy fog viselkedni, úgy fog velünk játszani, ahogy mi szeretnénk. Tehát ezek a struktúrák, ezek is tényleg nagyon-nagyon jó pofák tudnak lenni, tehát nem feltétlen van szükség arra mindig, hogy stencil mintát használjunk, hanem lehet így is nagyon klasszul kialakítani ilyen struktúrákat. Aztán mondtam az elején, hogy természetesen erre is jöhet még nyugodtan stencil minta, tehát hogyha most ide belestencileznék egy bármilyen mintát, az is nagyon klasszul tudnak kinézni. De most ezt nem fogom megtenni, mert most nem az a cél, hogy stencil minta legyen, hanem az a cél. Most megtörölgetem szándékosan ezt a glettvasat. Ugye mindig mondom, hogy tiszta legyen, mert akkor lesz igazán szép a munkánk, hogyha tiszta a glettvasunk is. És egy picit a tiszta glettvassal, ott, ahol még úgy gondolom, hogy el kell húznom, ott még egy kicsit rásimítok. És nagyon-nagyon klassz kis felület alakul ki. Oké, és igazából a struktúra ebbe a formába nagyjából ennyi. Megpróbálom mindjárt fölemelni és megmutatni nektek, amit összekentem, itt igyekszek letakarítani, hogy ne oda kerüljön, ahová nem kell. Jó. Tehát, hogy na, látszik így, jó. Tehát látjátok, hogy mennyire szép kis struktúra alakult ki, és ezt aztán lehet még fokozni természetesen, tehát hogyha picit több anyaggal dolgozunk, akkor nagyobb struktúrák, többet viszünk föl, akkor nagyobb struktúrák, vagy szélesebbek, vagy hogy mondjam, tehát egy kicsit jobban el lehet húzni, ha több anyag van rajta, de hogy mindenképpen nagyon érdekes és nagyon klassz tud lenni. Ugye, annyira klassz ez a videózás, hogy gyorsan meg is száradt az anyagunk, ugye, és gyorsan le is cserélem, ezt leszórom róla, ami itt van, feleslegbe, és lecserélem arra, amit már előzőleg kialakítottam, hogy el ne dőljön, azért kicsikét így. Nos, ez ugyanaz gyakorlatilag, csak egy picikét talán több anyagot használtam, mert hogy ugye látványos legyen az, amit szeretnék majd ezek után csinálni. Gyakorlatilag, amikor ez a struktúra, amit kialakítottunk, megszáradt, akkor azután egy picikét, egy ilyen finomabb, egy ilyen 120-as csiszolótömbbel, vagy csiszolóvászonnal szépen le kell finomítani, és akkor kapunk egy struktúrát ugyan, de nem egy ilyen tüskés felületet. Ez már le van csiszolva, ugye most így azért videóban nyilván nem annyira egyszerű így csiszolgatni, de ezt már lecsiszoltam, és gyakorlatilag most azt szeretném ezek után megmutatni, hogy hogyan lehet a színeket szépen összemosni, illetve hogyan tudjuk a színeket átvezetni egyik színből a másikba. Ehhez most kontaktfestéket fogok használni, és hogy azért látványos legyen az egész, direkt egy ilyen kicsit sötétebb tónust fogok nektek mutatni, nevezetesen a feketét szeretném,
a sárgát és hát egy kicsit ilyen bordós árnyalatot. Azt ugye szoktam mondani, hogy érdemes egy falapot bevetni, amire a festékeket ki tudjuk tenni. A falap abban az esetben, ha az ember ugye föl akarja szedegetni egy szivacsal, azért nem annyira jó dolog, mert beszívja a falap, és akkor ugye nehezen lehet fölszedni onnan. De hogyha leborítjátok, vagy beborítjátok az egész felületet egy fóliával, egy ilyen sima fóliával, akkor az úgy teljesen rendben van. Nos, kicsi festéket kiteszek a feketéből, mert hogy ezzel szeretnék egy kicsit színezni, direkt azért, mert egyrészt azért, mert jól is mutat, másrészt meg azért, mert nagyon látványos, hogyha kamerába látjátok, akkor azért úgy jobban érvényesülnek az intenzívebb színek. Na de közben beszéljünk egy kicsit arról, hogy mi van akkor, hogyha valaki nem annyira szereti az intenzív színeket. Arra is van lehetőség, és most picit előre szaladtam, de azt is szeretném nektek megmutatni, hogy mi van olyankor, amikor egy ilyen intenzívebb színt használ az ember, de mégsem szeretné úgy hagyni, hanem azt mondja az ember, hogy hát akkor egy kicsikét azért ennél mégiscsak világosabbra vagy finomabbra vágynék. Akkor sincsen semmi probléma, mert utána, miután föltettük a élénk színeket, utána is le lehet tompítani. De mi van akkor, hogyha finomabb színeket szeretnénk elérni? Én mindig úgy szoktam a festék színeket kiválogatni magamnak, azokat az árnyalatok, azokat szoktam tartani magamnál, amire azt gondolom, hogy élénkebb színek. Na most az élénkebb színekből ugye mindig lehet varázsolni egy kicsit halványabbat, pasztelebbet, méghozzá úgy, roppant egyszerű módon, hogy az ember egy pici fehérrel elkeveri. Nyilván itt számítani kell, muszáj belekalkulálni, hogy milyen színekkel dolgozik az ember, illetve hogy milyen szín lesz abból az árnyalatból, hogyha hozzáteszünk mondjuk egy fehéret. Tehát nyilván, ha egy pirosas árnyalathoz teszünk fehéret, akkor rózsaszínes árnyalatokat fogunk kapni. Ha feketéhez, akkor szürkét. Ha fehér a sárgához, akkor nyilván egy ilyen nagyon kis paszteles sárga. Szóval ezeket mindig érdemes figyelembe venni, tényleg érdemes belekalkulálni, és úgy színezgetni, mert akkor biztos, hogy nem lövünk mellé. Megint csak szivaccsal fogok dolgozni. Ugye azt tudjátok, hogy a borzasztó egyszerű, tényleg a legegyszerűbb fürdőszivacs, de ezen túlmenően is a színezéshez, és nem a finomításhoz, hanem a színezéshez, ahhoz mindig ezt kicsikét ilyen lukacsosabb szivacsot szoktam használni. Annyi szivacsot szoktam általában bevetni, ahány színnel dolgozok, de ez sem törvényszerű így, illetve ez sem pontosan igaz így, mert van, amikor ugyanazzal a színnel vagy ugyanazzal a szivacsal dolgozok, de mindegy is, tulajdonképpen úgy csináljátok, ahogy nektek szimpatikus. Először fölviszem a sárgás árnyalatot, mert mondjuk azt szeretném, hogy innen induljunk ki. Érdemes mindig egy folton elkezdeni, és ugye azért mondtam, hogy a szivacs legyen több, illetve érdemes annyi szivacsot bevetni ebbe az esetbe, mert ugye nem tudjuk most itt a színeket belemártogatni, hogyha egy területen dolgozunk egyszerre, akkor egy színnel, és utána majd fölveszük a másik színt, és azzal folytatjuk. Na mindegy, belebonyolódtam egy kicsit, de az a lényeg, hogy ezzel a színnel azt mondom, hogy fölviszem oda, ahová éppen szeretném. Mindig egy területen dolgozunk, és egészen elvéknyítom, elhalványítom úgy, hogy egyre kevésbé érek a felülethez, illetve egyre kevesebb a festék benne, és így gyönyörű szépen el tudom halványítani. Na jó, de ez még mindig csak a sárga szín, tehát akkor hogy jön ide még a következő szín? Ahol azt szeretném, hogy egy kicsit erőteljesebb legyen, oda visszamegyek esetleg, és szépen elvéknyítom ezt a foltot. Ez akkor érdekes, akkor izgalmas igazán, amikor van egy jó nagy falfelület, és ott lehet szépen játszadozni ezekkel a színekkel. Tehát gyakorlatilag
kicsibe egy kicsit mindig unalmasabb, vagy nem annyira látványos megmutatni, de azért remélem, hogy így is látjátok. Ami fontos, most jön mondjuk, legyen a két eltérő szín, legyen mondjuk a fekete, mert hogy ez is egy jó kis történet. Ha a színeket össze szeretném mosni, akkor érdemes kicsit odébb elkezdeni azt a nagyon sötéte, vagy a sötétebb színt. Mondjuk elkezdem itt a sötét árnyalatot, és ugyanúgy meghatározom, hogy merre, milyen foltot, mekkora nagyságba szeretnék vele haladni, és ugyanúgy egy picit elhalványítom, elvéknyítom, majd az érintkezésnél visszatérek itt egy kicsit a sárgára, és egy picit belehúzom a feketébe a sárga szivacsomat, vagy a sárgás szivacsomat. Attól még nem lesz fekete a szivacsom, mert hogy ugye itt már nagyon el van véknyitva az anyag, illetve nagyon kevés anyaggal dolgozok. És így tovább, tehát, hogy megvan a kiindulási pontom, a kiindulási fekete góc pontom, és aztán jövök szépen, kicsit elhalványítom, és így belemegyek így a sárgába is egy kicsit, és így már is egy picit össze vannak dolgozva a színek. Nincsenek nagy kontrasztok, annak ellenére, hogy a fekete és a sárga azért eléggé eltérő két szín, és mégis megvan az a finomság, az a finom átmenet a két szín között. Miért? Azért, mert elindultunk egy picit távolabbi pontból, az egészen sötétből, és onnan, ahogy fogy ki a szivacsból a festék, egyre jobban el tudjuk mosni, el tudjuk véknyítani. Remélem így érthető, illetve remélem, hogy látványos, így amit mutogatok, vagy amit mondok. És aztán itt is megnézzük, ugye mondom, tehát így tényleg sokkal jobb, sokkal látványosabb, próbáljátok meg, ha van olyan falfelületetek, mert hogy ez annyira klassz dolog, amikor az ember így elkezd játszani ezekkel a színekkel, illetve ezekkel a foltokkal, annyira csoda klassz, tényleg nagyon klassz tud lenni. Oké, ugye ha oda-vissza megy az ember arra a pontra, ahonnan elindultunk, az visszaoldja a festéket, tehát hogy vissza tudom oldani, mert ugye a nedves festéket visszaoldom, de az sem probléma. Most pedig jöjjön a harmadik szín, legyen benne ebből a bordós árnyalatból, mert hogy még az is úgy nagyon jól tud mutatni. Ismét van itt nekem a két színem, följebb kezdem el, hagyok egy pici részt, ahol majd szépen össze tudom mosni. Tehát ahonnan szépen el tudom véknyítani, szépen össze tudom hozni a több színt. Oké, ez még így ugye mindig nagyon-nagyon meredek, tehát hogy elég interzívek a színek, de erre majd mindjárt mutatok még megoldásokat, hogy lehet. Én ezt most szándékosan nem kevertem ki pasztelszínekre. Pasztelszínekre ugyanígy lehet eljárni, csak annyi, hogy nem lesznek ilyen kontrasztosak, tehát nem lesznek ennyire eltérőek a színek, ugye nyilván finomabb árnyalatok lesznek. Ugyanígy, és akkor szépen haladok tovább úgy, hogy szépen elvéknyítom, szépen elfogyasztom a szivacsból a festéket, és gyönyörű szépen kialakítom a színeknek a összedolgozását, az összemosását. Ha itt valami nem tetszik, mert mondjuk nagyon belementem a bordóval a fekete alapba, akkor nagyon egyszerűen fogom, és visszamegyek egy picit a feketével. Tehát, hogy le lehet tompítani, az a jó ezekbe a dolgokban, hogy az ember annyit játszik vele, amennyit csak szeretne, tehát mindig van esély, mindig van lehetőség arra, hogy az ember milyen színekkel, hogy kísérje, hogy vigye át egyik színt a másik színbe. Tehát ez így érthető volt, vagy ezt így látjátok, értitek, érzitek, hogy mit szeretnék átadni? Nagyon remélem, hogy igen. És aztán így tovább, szépen sorba, ameddig csak az ember szeretné, illetve addig, amíg úgy gondolja az ember, hogy na, akkor most kész van az alapszín. Én ezt most gyorsan befejezem itt ezt a részt, ami még kimaradt. Addig remélem, hogy látványos. Látványos?
a videóba? Állítottam, a Mária írja, hogy érthető. Jó, ennek örülök, hogyha érthető, és azt hiszem, hogy elég látványos is. Szóval így szépen tényleg egyik színből a másikba, látjátok a kis színátmeneteket, és azt gondolom, hogy majd a következő lépés lesz még izgalmas, de először is ezeket mindenképpen még végigviszem gyorsan, hogy lássátok, hogy mennyire egyszerű és nagyszerű az egész, gyakorlatilag tényleg annyiféle variáció, annyiféle lehetőség van, hogy az ember milyen árnyalatokat, milyen színeket szeretne így kialakítani, illetve összemosni. Az Edith, a Róza, Dalma, Ilona is írja, hogy igen, tökéletesen érthető, látványos. Jól van, örülök neki, hogyha érthető, meg látványos. És tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy a színeknek az átvezetése, illetve a színeknek a játéka, az, hogy milyen színt alakítunk ki, milyen foltokat, az nyilván mindenkinek saját ízlése, saját kedvenc színeinek a kavalkádja. Igazából azt mondhatom, hogy én ezzel is azt szerettem volna megmutatni, hogy mennyire egyszerű, nem kell túl bonyolítani, mennyire egyszerű egy feketét a sárgával összemosni, vagy egy sárgát a feketével, illetve a bordó árnyalattal, hogy nem kell semmilyen színtől megijedni, bátran, nyugodtan lehet használni. Azt veszem egyébként észre, hogy sok esetben félnek a színektől, tehát úgy félnek a színektől, hogy nem merik megpróbálni, nem mernek belevágni, de amikor rájönnek, hogy tényleg van benne óriási lehetőség, hogy az ember a színekkel hogy játszadozzon, és amikor az ember egy picit ráérez erre a variációra, hogy mennyire klassz az, amikor így a színeket össze lehet hozni, na akkor indul be a nagy játék. Igen? Jó, Róza írja, hogy nála többször megszakadt, ő is vissza fogja nézni. Anikó meg egy kicsit elkésett, lehet tudni, hogy eddig mi történt? Természetesen majd visszanézi a videót. Igen, lehet tudni. Nagyjából annyi történt, hogy stencilek nélkül ezt a struktúrát amit most színezgetek, ezt művészglettel alakítottam ki, és aztán miután megszárad, nagyon finoman le van csiszolva, át van csiszolva, és aztán az átcsiszolás után jön a színezés a kontaktfestékkel, és most azt igyekszem itt szemléltetni, hogy mennyire klassz dolog, amikor az ember adott esetben ilyen intenzívebb színeket használ, és ezeket az intenzív színeket összemossa egészen a világosat a sötétig, a feketés árnyalatra gondoltam, egészen klasszul össze lehet hozni a színeket így módon, hogy letesszük a szivacsot, innen mondjuk kiindulunk, pici helyet hagyunk közötte, azt mutogattam az elején, hogy az a jó, amikor az ember egy pici helyet hagy a két szín között, hogy át lehessen vezetni egyiket a másikba. Természetesen, amikor így összeér az ember, most ezt a két színt is hagyhattam volna, hogy ezt egymásba vezetni, de ide nekem még hiányzik egy sötét folt, ezért jövök most itt a feketével. Az, hogy az ember a sok festékből, amit fölvettem a szivacsra, ahogy elfogyasztom a szivacsból a festéket, és belehúzom a sárgába, mondjuk itt a feketét, és már is megvan ez a finom kis szín átmenet, és nincs az a sávos rész, hogy most itt a fehér, itt a fekete, ott a bordós, itt a sárga, hanem tényleg szépen át lehet vezetni. És Andrea kérdezi, hogy ez tulajdonképpen a pittorikó technika? Hát gyakorlatilag úgy is nevezhetnénk, igen, hogy a pittorikó technika, csak itt ugye nincsen mihez viszonyítani, mert ugye a pittorikó technika az gyakorlatilag az, amikor egy képet tovább festünk,
tehát megfestjük tovább a hátterét. Itt most ugye nincs mihez festeni, de hát ott is az a lényeg, hogy gyakorlatilag az ember a színeket így összemossa, és hát itt is az a lényeg, hogy egy kicsit a színeket összemossuk, de ennek most úgy, mint hogy továbbfestés, vagy a háttérhez való festés most nincs, ugye, nincs egy kép jelen, de igen, tulajdonképpen az is hasonló. Szóval megvan nekünk ez a brutál színünk, igen. Julianna írja, hogy ez a tábla olyan nárai festménystílusú, hangulatú, intenzív színek, mint a másnál. Igen, bár jó, mindegy, nem mondok erre semmit. Igen, intenzívek, ez való igaz, de mindjárt nem sokáig egyébként. Tehát azért mondom, hogy ezt most ilyen elég látványosan szerettem volna érzékeltetni, hogy gyakorlatilag miből lehet mit kihozni. Jó, tehát, hogy most azt szeretném megmutatni, hogy egy ilyen brutális intenzív szín, ami egyébként tudjátok jól, hogy rám nem annyira jellemző, hogy ilyen nagyon intenzív színeket használnék, de mégis azt mondhatom, hogy ezt a verziót is szeretem, és mindjárt meg fogjátok érteni, hogy miért is szeretem ezt a variációt is. Illetve, ha láttátok ugye mivel a videó, minek hívják? A videónak a eseményborítótnak. És azon látjátok, hogy gyakorlatilag az már nem egy ilyen nagyon sötét szín, árnyalat, és majd mindjárt folytatom és megmutatom, hogy mitől nem lesz ez az. Igen? Jó, Anikó írja, hogy most készülünk az étkezőbe egy dekorfal kialakítására, ha esetleg technikai kérdésre lenne, kereshetek. Persze, nyugodtan keressetek, hogyne. Ha azt most mondom, hogy ha valami miatt nem tudom fölvenni a telefont, vagy nem írok rögtön azonnal, az azt jelenti, hogy az összes kezem festékes. Tehát, hogy igyekszem, persze természetesen igyekszem válaszolni, és nagyon szívesen segítek, ha tudok. Ha nem tudok, akkor is igyekszem valahogyan megoldani, hogy tudjam, jó? Nos, szóval megérkeztünk oda, hogy ez a brutál szín, igen? Szia Judit, Gut Judit, ugye kitört a Vezúv. Igen, szó szerint szia Judit. Szóval, hogy igen, intenzív színek, és elég brutális is, és tőlem abszolút nem megszokott, de igazából a trükk, vagy nem is a trükk, hanem egy kis őrület, az gyakorlatilag mindjárt jön. Egy nagyon picit rá fogok szárítani, mert ugye azért meleg van, de annyira talán nem szárad nagyon gyorsan, hogy ne tudjak vele vagy hogy tudjak vele haladni, és most jön az, hogy ugye a kamera az eredeti kameránkkal, bocsánat. Mobilra hogy most sajnos nem lesz hangtalan a hajszárító. Most nem lesz hangtalan a hajszárító, de attól függetlenül remélem kibírjátok, nem sokáig szárítok, csak annyira tényleg, hogy ne kenjem össze a színeket, illetve hogy ne szedje föl nekem a következő réteg. Jó? Egy pici türelmet, és már is folytatjuk. Menet közben nem tudom, hogy halljátok-e, remélem igen. Azt tudjuk, hogy falnál azért nem szárítunk hajszárítóval, ez mindig egy extrém eset, amikor videóba szárítunk, mert hogy nem tudok tovább haladni vele, amíg meg nem szárad, és muszáj egy picit azért, hogy ne 3 órás legyen egy videó. Oké, tehát színekkel meg vagyunk. Csak közben kértek egy közelít. Igen. Már is szomszéd. annyira egyszerű. Hát igen, most egy kicsikét ilyen, picit ha megemelném. Nos, ez így eléggé brutál, de azért lehet látni, ugye, itt már nem akartam jobban belemenni, de ugye lehet látni, hogy össze van hozva szépen a fekete, a bordó és a sárga. Itt is ezek az átvezetések, itt is.
lehet még tovább fokozni, úgy, ahogy itt van, tehát amit mondtam itt az elején, illetve nem is tudom már hol, de mindegy az elején, hogy tehát mindegy, hogy milyen színt használunk, egyikből a másikba úgy tudunk átmenni szépen, hogyha a szivacsból, vagy a hengerből, mert ugye nagy felületen azért nyilván hengerrel fog dolgozni az ember azért, hogy könnyebbség legyen, de ha szivacsal, ha hengerrel dolgozik az ember, a lényeg az, hogy egy kevesebb festék, amikor kevesebb festék van a szivacsba vagy a hengerbe, akkor egy picit végighúzzuk, vagy belehúzzuk a eltérő színbe, és akkor gyönyörű szépen össze lehet hozni így a színeket, illetve nem lesznek ilyen éles kontraszt vonalok, hogy most itt lehet látni, hogy csak itt van a fekete. Persze lehet látni, hogy itt van a fekete, és még mehettem volna egy picit bele, meg a bordóval is mehettem volna még bele, az mindenkinek ízlés dolga, hogy ki hogyan szeretné látni. Itt gyakorlatilag lehet látni, hogy van a fekete, de itt már alatta van a sárga, és gyakorlatilag ennek a finom, nem finom, mert hogy a színéből adódóan nem finom, de ha mondjuk ezt pasztelszínnel csináljátok, akkor az nyilván a mikrofonom elfordult, úgyhogy mindjárt visszafordítom, bocsánat. Szóval, hogy mindenképpen ezeket a finom kis összemosásokat, ezeket az átvezetéseket, inkább úgy mondom, hogy szín átvezetéseket, így a legegyszerűbb megoldani. Nos, azt mondtam ugye az előbb, hogy ez így brutális, de mindjárt megmutatom nektek, hogy mitől nem lesz brutális. Ilyenkor, amikor finomítani szeretné az ember a színeket, akkor jön a fehér festék, méghozzá azért, mert ezzel gyönyörű szépen le tudjuk finomítani, már-már pasztellá tudjuk varázsolni, ami egészen nem igaz így, hogy teljesen pasztel, mert nyilván nem lesz pasztel színe, de nagyon-nagyon szépen le lehet finomítani. És azt mondtam az előbb, de azért még egyszer elmondom, hogyha ugye pasztelszíneket kikeverünk az intenzív színekből, akkor természetesen meg még finomabb színeket lehet összehozni. Mondom, én ezt a videó miatt igazából tényleg azért szerettem volna, hogy egy kicsit intenzívebb színeket lássatok, illetve azért is, hogy meg tudjam mutatni, hogy most milyen a színe, ugye, most mennyire milyen. Kontaktfestékkel festek még mindig, tehát kontaktfesték, és hogy most pillanatnyilag milyen árnyalatokban tündöklik, és hogy ezek után, amikor a fehérrel átdolgozom, hogy akkor milyen lesz. Igazából mindjárt megmutatom a szivacsomat. Ugye az úgy néz ki, hogy a szivacsba fehér festéket belenyomom, tehát belenyomkodom, beledolgozom a szivacsba, és gyakorlatilag nem tocsog rajta a festék, nem csöpög benne, de van benne egy kevés festék. A kevés festék az azért kell, mert nem akarom lefedni az egészet, csak egy picit le akarom tompítani, le akarom finomítani az egészet. Szóval most elkezdem, és remélem, hogy már megszáradt annyira, hogy nem fogja visszaoldani. Elkezdem szépen átsimogatni az egészet, ezzel gyönyörűen letompítom az egésznek a színét. Ezt a tompítást gyakorlatilag addig használhatja az ember, amíg azt nem mondja, hogy na akkor most már ez az árnyalat oké, most már ennél világosabbat nem szeretnék. Ha ennél világosabb árnyalatot szeretne valaki, akkor természetesen maga a festéket, amivel fest, azt is jó alaposan le kell pasztelizálni, tehát pasztelszínt kell akkor kialakítani, pasztelszíneket kell vásárolni, és akkor azzal lehet szépen ezeket a színeket még finomabbá tenni. Én ezt mondom, csak tényleg igazából azért szerettem volna megmutatni, mert most lesz majd igazán látványos a változás, hogy ahhoz képest, hogy ez mennyire erőteljes szín volt, hogy ahhoz képest milyenné válik. Van benne a szivacsba festék, de nem túl sok festék, még mindig nem túl sok festék, hanem csak annyit veszek föl, amennyit így szépen el tudok simogatni a felületen. És miután ugye a struktúrák kiemelkednek a felületből,
ezért gyönyörű játékot ad nekünk így, még pluszba a színeken kívül. De majd mindjárt föl is fogom emelni, és úgy megmutatom, és úgy lehet látni majd, hogy mennyire szépen lefinomul, és mennyire klasszul tud ezt kinézni. Tehát nem teljesen, nem annyira sok van a szivacsba, de ha még jobban ennél le akarjuk tompítani, akkor természetesen még több festéket, még több fehér festéket kell belevinni. Tehát itt nem vizezzük a szivacsot száraz szivacsal, és gyönyörűen átsimogatjuk az egész felületet. Annyira, hogy letompuljon olyan halványra, olyan árnyalatra, ami nekünk éppen kell, vagy éppen is szimpatikus. Úgyhogy remélem azért látszik? Nagyon szép hatása van fehérrel. Igen. Amikor ez nagyon szép. Ugye, hogy mennyire egészen más. És ezt addig lehet simogatni, addig lehet vele játszadozni, és ugye tényleg játék a színekkel, igaz? Mert ezt így mondtam, de tényleg azt gondolom, addig lehet vele játszadozni, amíg csak szeretnénk. Ha még ennél is jobban leszeretném tompítani, akkor még egy pici festéket felveszek a fehérből, és még egy kicsit rámegyek. Tehát rétegenként, hogyha megszárad, most ugye itt nincs idő, de ha megszárad, akkor még mindjárt megmutatom nektek, hogy ezek a részek, ahol a struktúrák vannak, és hogy hogyha még megszárad, és még átmegyek rajta egy kicsit, akkor nyilván azon a részen még fehérebb, még világosabb lesz, és egy ilyen kicsit ilyen fátyolos színfedést kap ettől a szivacsos megoldással. Ez egyébként nagy felületen ugyanilyen jól működik, ugyanilyen klasszul lehet használni, és szerintem biztos láttatok már különböző helyeken, interneten ilyen falfelületeket, és egyébként én is kedvelem ezeket nézegetni, meg szoktam, és nézzétek meg, hogy mennyivel finomabb lett. Persze a kamera mindig csal egy kicsit, tehát hogy picit talán színbe, nem színazonos, de azért remélem igen, és hogyha ezt még szeretné az ember finomítani, akkor ezt még mindig lehet megvárni, amíg teljesen megszárad a fehér rajta, és még egy picit átmenni a felületen, és még fehérebb lesz. Sötétíteni is lehet, hogyha valaki szeretné, tehát mondjuk, hogyha még egy kis tónust, egy kis sötétebb árnyalatot szeretne az ember, akkor természetesen akár egy feketével, de akkor meg is mutatom nektek, jó? Tehát ez a világos variációja. A fekete, de csak egy sarokba jó, mert nem akarom az egészet olyan sötétre, de megmutatom mondjuk, ezt látni? Jó. Tehát, hogyha még ezt szeretné az ember, akkor csak tényleg itt a sarokba, akkor még akár vissza is lehetne sötétíteni, illetve nem csak feketével, hanem bármilyen színnel vissza lehet esetleg. Barnával, a bordóval, tehát bármilyen színnel, ami benne van, vagy ami még nincs benne, de passzol árnyalataiba hozzá, azzal szintén le lehet még, vagy föl lehet még egy kicsit élénkíteni, vagy le lehet tompítani. Szóval ez tényleg játék, és tényleg az ember addig játszik vele, amíg úgy nem érzi, hogy na most már teljesen olyan, amilyet szeretnék, és akkor az már úgy jó. Na most, mondhatnám itt, hogy ezzel vége, de nincs vége, mert még szeretnék nektek egy kis, még tovább fokozni ezt a hatást, illetve ezt az egészet, és ezt természetesen falon, ugyanezzel a módszerrel, ugyanebbe a sorrendbe mehet tovább, ha az ember még ezt a variációt tovább szeretné színezni, vagy tovább szeretné strukturálni. A videónak a címe az, hogy a struktúrák és a színek játéka, vagy struktúra és a színek játéka. Ezt azért gondoltuk, hogy legyen ez a címe, mert hogy valójában ugye jó esetben megállna itt az ember, és azt mondaná, hogy hát akkor ennyi, kész, be van fejezve, de mi most nem állunk meg, hanem... Éppen is írják, hogy szuper, nagyon szép, nagyon jó. Örülök neki, hogy tetszik. Csodás. Nagyon jó. Örülök, hogy tetszik. Csodás. Nagyon szép lett, szuper.
Örülök, de még nem menjetek sehová, mert még mutatok egy pár dolgot, illetve, hát ja, még egy-két kis trükköt. Itt már nem sok anyaggal dolgozunk, csak kevéssel, mert nem akarjuk az egészet leglettelni, csak még egy pici játékot viszünk bele, jó? Tehát azt mondja az ember, hogy mondjuk hova tegyek. Nyilván nem lesz egyenletes, mert ugye struktúrált a felületet nem tudom egyenesen húzni már, mert hogy van alatta egy struktúra, tehát hogy az már nem lesz olyan egyenletes, tehát azért halljátok ezt a fura hangot, de nagyon jól ki lehet még egészíteni, még hozzá úgy, hogy az ember egy picit belehúzgál, igen. Julianna írja, hogy ő éjfélig ráér. Jaj, de jó. Örülök neki. Tehát egy picit még belerondít az ember, mert még egy kicsit még fokozni akarjuk ezt a hatást. Természetesen olyan úton, módon húztok bele, amilyen úton, módon csak szeretnétek. Az a lényeg, hogy élvezétek, és hogy a végeredmény az klassz legyen. Tehát azért nyilván ne fedjük le az egészet, hanem azért valamiféle kompozíciót, valamiféle tervünk azért legyen, hogy az hogy néz ki. De mindjárt mutatom, hogy ez hogyan is fog kinézni. Nem akarok nagyon zörögni, amikor nehéz ilyenkor, amikor videóban van az ember, ugye, hogy nem akarom túl zörögni az egészet, de azért egy kicsit mégiscsak mutatom, hogy mi az, amire gondoltam, illetve mi az, amit még lehet egy kicsit vele turbózni. Tehát belegletten az ember gyakorlatilag szintén ilyen random módon, nem úgy, hogy most nagyon igen. Andrea kérdezi, hogy stencillel is mintázhatunk? Természetesen stencillel is. A struktúrát azt igazából csak azért szerettem volna, hogy nem mindig a stencil minta, mert stencil mintával ugye lehet szépeket csinálni, tudjuk nagyon jól, mindenféléket. De az gyakorlatilag egy sablon. Én azt szeretném, hogyha sablon nélkül is tudnátok különböző szépségeket kialakítani, illetve azért szeretném megmutatni, hogy egy falnak a dekorálásához nem feltétlen kell stencil, hogy ilyen színeket, vagy ilyen dolgokat meg tudjon valósítani az ember. Úgyhogy stencil nélkül is, ha valakinek nincs, vagy éppen nem akad rá a szépséges stenciljére, akkor nyugodtan lehet anélkül is különböző jópofa kis történeteket, illetve hát nem történeteket, de különböző mintákat, struktúrákat és mi egymást kialakítani. És tényleg egy nagyon klassz kis kikapcsolódós játék gyakorlatilag. Azt kell, hogy mondjam, hogy játék, mert tényleg játék a színekkel, meg a struktúrákkal. Tehát, hogy ezt lehet azért nagyon élvezni, amikor az ember keze alól kerülnek ki különböző ilyen alkotások. Most nem pont erre gondoltam, de hasonló szép, nagy falon, fantasztikusan elkészített alkotások, és az szerintem az mindig önmagáért beszél, meg az nem lehet rossz, na, tehát tényleg, de azért el lehet szúrni nyilván, de jó esetben azt mondom, hogy az biztos, hogy szép, és biztos, hogy klassz lesz. Most picit megint csak rászárítok, mert anélkül nem tudok tovább lépni, hogy nem, még tudok lépni, mert még egy picit rászárítok, aztán mutatom a következő lépést, és utána folytatom, jó? Egy picit megint zajongok. Sajnos most nincsen néma hajszárító, de remélem nem sokáig jó. Illetve közben tudok én beszélgetni, csak nem annyira halljátok, úgyhogy inkább most nem annyira beszélek. Ennyi a szárítás, és
meglátjuk, hogy mennyire száradt meg, hogyha kész vagyok vele, illetve igen, utána majd megnézzük, hogy mennyire lett száraz. Ugye arról is beszéltünk már, hogy a lazúrt, a falvédő lazúrt, azt lehet színezni különböző vizes bázisú színező pasztákkal. Óvatosan kell vele bánni, mert a színező paszták nagyon intenzívek, viszont azt nem tudom, hogy mondtam-e már, de biztos volt róla szó, hogy lehet színezni kontaktfestékkel is, óvatosan, tényleg minimálisan, nagyon-nagyon pici festékkel. Nem szabad, hogy túllőjünk, de ugyanúgy nem szabad, vagy nem jó neki, hogyha nyilván, ha színezőből sok kerül, illetve semmelyik anyagból. Nos, tehát van nekünk a lazúrunk. A lazúrban ide készítettem magamnak 2 műanyag tálat, az egyszerűség kedvéért. A lazúrból kiöntök magamnak mindjárt egy kicsit, és azért a lazúr, mert egybe impregnálja is a felületet, pontosabban védi a felületet, illetve egy kicsi plusz játékot tudunk még belevinni ebbe az egész kis dekorációba. Meg kell dönteni ilyenkor, hogy melyik árnyalatot szeretném erősíteni. Tehát azt mondom, hogy szeretném mondjuk a feketét még egy kicsit, vagy sötétebbé szeretném tenni a felületet, vagy egy kicsit bordósabbá, vagy egy kicsit sárgásabbá. Hát én nem szeretném sárgásabbá se tenni, nem szeretném, mert nem akarom, hogy olyan túl sárga legyen, az nem én vagyok, de ti nyugodtan használhatjátok a sárgát is, hogyha szeretnétek. Illetve nem akarom befeketíteni sem, mert az sem annyira nagyon az én utam, hogy nagyon fekete legyen. Viszont egy nagyon picit mondjuk tehetek bele egy totál eltérő színnel, mondjuk a barnával, illetve amit nem használtam ide, nem annyira eltérő szín, tehát abszolút passzol hozzá, csak éppen nem használtam ezeket a színeket most itt. Hát előveszem ezt a... Tényleg csak egy cseppet, azért, hogy egy picit megszínezze. Ez még mindig a kontaktfesték. És itt nagyon-nagyon jól összekeverem. Meglátjuk, hogy csak ennyi. Van egy kis lazúrom, és ebbe belekevertem egy kis barna színt, igen, barna kontaktfestékből. Ezt egy picit összekeverem. Ugye egy picit a lazúr az nem lesz fedő szín, tehát nem lesz festékállagú, nem lesz festék jellegű, hanem egy picit áttetsző, de annyira pontosan elegendő, hogy a utolsó mozdulattal felvitt művészlet az ne legyen fehér, vagy ne száradjon ilyen tört fehérre, hanem annak is adjunk egy kis színt, egy kis árnyalatot. Arra tökéletes nekünk az a lazúr, illetve nem csak színezni fogja, hanem egyben védeni is fogja a felületet. De akkor az egész felületet le kell festeni, vagy át kell kenni vele, ugye, mert az nem annyira jó, hogyha csak egy foltba. Ha nem szeretnénk az egészet színesbe, akkor le kell gurítani egy színtelennel, és utána a színessel, a színezettel. Illetve melyiket szeressem, melyik színt szeressem, ha nem a sárgát, hát a feketét biztos, hogy nem, a bordó, hát legyen egy kicsit bordós árnyalat, legyen egy kicsit bordós árnyalat, mert a bordó az olyan vidám, nem mintha nagyon vágynénk több melegre, ilyen melegségre, amit a bordó szín kölcsönöz nekünk, de mondjuk az elég jó kis árnyalat, úgyhogy mondjuk lehet ebből szintén, és akkor az is egy kis jó kis variáció lesz, és tényleg csak egy nagyon-nagyon picit, itt talán így látjátok, hogy belemártottam, és egy nagyon-nagyon picit összekeverek vele, nem sokat, mert nem akarom, hogy egyrészt elvigye a minőségét, másrészt pedig nem akarom, hogy nagyon intenzív legyen a színe.
Szóval egy nagyon-nagyon picit tettem bele, lehet, hogy még nem is annyira pici, lehet, hogy még sok is itt a spatuláról, lehet, hogy még sok is került rá, de nagyjából ennyi. Egy picit beszíneztem a lazurokat, igen, vagy illetve a lazurt. Andrea írja a Havajomnő, hogy fantasztikus vagy, Judit, mindig tudsz újabb és újabb gyönyörűségeket mutatni. Ez a szabadkezű struktúrálás lehetőséget ad, hogy magunk ízlését, stílusát, színvilágát alkossuk meg. De cuki vagy, igen, Andim, abszolút lehetőség, sok mindenre ad lehetőséget tényleg. Ugye, azt mondtam, hogy nyilván nem lesz egy fedőfesték, hiszen nem is az a feladata a lazúrnak, hogy fedő színe legyen, de egy kis árnyalatot fog nekünk adni. Most így egy kicsit rózsaszínesnek tűnik, de amikor megszárad, akkor azért nem lesz rózsaszín. Kiszárad, akkor nagyon-nagyon klassz kis színe lesz. Nyilván ugye alapvetően a kicsit olyan tejfehér-szerű a lazúr, úgy naturál állapotában, és azért kicsit olyan rózsaszínes ilyenkor, amikor belekeveri az ember a festéket vagy a színezőt, de alapján nem lesz rózsaszín, de egy kicsikét lesz egy árnyalat. Azt most nem biztos, hogy a kamera annyira jól fogja tudni megmutatni, hogy milyen. Jó, lehet látni? Jó, ennek örülök. Az a lényege gyakorlatilag, amit mondtam is nektek, hogy tulajdonképpen nem festjük le a művészletet, tehát nem adok neki egy színt, nem is keverem be színnel, de gyakorlatilag úgy is lehetett volna, vagy úgy is lehet ezt megoldani, hogyha az ember azt mondja, hogy bekeveri a művészletet színbe, tehát hogy színre keverjük, és akkor úgy dekorálunk tovább. És ilyenkor mondom azt, hogy egy-egy anyagnak a lehetősége az, hogy hogyan használjuk, hogy hogyan színezzünk, hogy hogyan formáljuk, millió egy variációja van. Hát itt azért lehet látni, hogy nem száradt még meg teljesen a művészlet, de remélem azért látjátok, hogy nem teljesen fehér marad így a művészlet, hanem ad neki egy kicsi árnyalatot. Tehát ez még egy pici plusz játék a színekkel és a struktúrákkal, hogy gyakorlatilag marad minden úgy, ahogy van a színek a háttérbe, de kap egy kis plusz struktúrát, illetve kap egy kis plusz színt azzal, hogy bele-bele dolgozunk egy kis lazúrt. Nagyjából azt hiszem, hogy ennyi. Meg fogom majd nektek mutatni, amikor már teljesen megszáradt a felülete, mert most ez itt nyilván nem annyira száraz, és nem annyira látványos így még nedvesen. Amikor lazúrral dolgoztok, akkor az a lényeg, hogy azért jusson mindenhová, tehát hogyha le akarja az ember védeni a felületet, akkor azért nyilván nem árt, hogyha mindenhová kerül lazúr, és nagy felületen, falon természetesen hengerrel dolgozunk, úgyhogy a hengerrel mindenhol gurítsátok le. Lehet úgy, hogy akár egy hengerrel, ha két színt használ az ember, és egy hengerrel szépen egyszer az egyik oldalra megy a kicsit bele a másik oldalra, vagy a másik kis mintánkba, vagy a újra glettelt részre, és aztán így folytatni, vagy lehet egy színnel, vagy ha valakinek úgy van kedve, úgy is lehet, hogy maga a glettanyagot színezi meg. Itt csak az az érdekessége ebbe az egészbe, hogy gyakorlatilag ugyanazt a színt használjuk, csak ugye a lazúrnak a mi voltjából ez egy áttetsző szín lesz, ezáltal lesz ugye színezett a utolsó rétegben felvitt glettanyag. Tehát abszolút fog passzolni a festékhez, amit előzőleg fölvittünk rá. Tehát nem tudunk mellé lőni, mert ugyanazok az árnyalatok. És mégis van benne még egy kis plusz, de természetesen nem muszáj, tehát ez abszolút kihagyható. Én ma este azt szerettem volna tényleg nektek megmutatni, hogy mennyire egyszerű kialakítani
egy glettvassal csak úgy simán naturan a struktúrákat, és hogy mennyire lehet ez szép tulajdonképpen az a struktúra. Holnap után, nem tudom, amikor az időjárás is úgy gondolja, hogy megengedi, akkor azért én ezt majd be fogom fotózni, hogy meg tudjam nektek mutatni, és akkor lesz igazán szép, amikor megszárad rajta a lazur, és lehet látni, hogy nagyon halványan, teljesen halványba megy át ugye ez az utolsó réteg, tehát halványan színezi meg a glettet, a művészglettet, de mégis ad neki egy árnyalatot, és az gyönyörű szépen idomul az alapszínéhez. Úgyhogy remélem, hogy a videó minősége az megfelelő volt. Nagyon örülök, hogy velünk tartottatok, köszönjük szépen a jelenléteteket, mindenkinek kitartást, igyekezzetek meg árnyékba lenni, mert hogy tényleg brutális meleget mondanak. Nagyon szép estét kívánunk mindenkinek, és minden jót, és legközelebb 2 hét múlva minden jól megy, találkozunk. Sziasztok!